de ez nem cohézió, nem futball. Ha a megye 3, akkor lecssport. A mai napon a Gyulafi Látótese és a Váralja se fog megmérkőzni egymással. És most kapcsoljuk élőben Mátét, aki már a helyszínen tartózkodik. Haló Máté! Igen, itt vagyok. Jó napot kívánok, köszöntöm a nézőket ezen a csodás szombat délutánon, ahol a két csapat a Vasas arénába csap össze. Sajnos a mérkőzésből csak részleteket tudunk közvetíteni, de kommentátor segédem lesz ifjabb Domsic Mátyás, akivel majd elemezzük a mérkőzést. És megérkezett a Bakony-Szentkely csapata, épp most parkolnak le. Megpróbálom elérni a vezetőedzőjüket, Wittmann Gézát. És itt van a Bakony-Szentkely vezetőedzője. Szevasz Géza! Hello, szia! Mi lesz a ma győztes taktika? Mesélj nekem! Hát, 1-4-5-1-es felállással szeretnénk nyerni. Értem, és miben változtattok az előző meccshez képest? Hát, srácok kicsit erősebb, mint mi, ezért megpróbálunk így biztosabban underállni a fotballhoz. De ma a védekezésre koncentráltok, nem? Hát az is részben... Tisztes vereség az. Hát, az jó, ja, persze. Jó van. Vagy egy X, az X-en... Az még jobb lenne az X is. Jó van, köszönjük Géz. Jó, csak... És már a szurkolók is megérkeztek. Jó. Hé, mit firkálsz? Szerintem is anyád. Mi van, me? Játsszuk meg a csők. Játsszuk le, na, mi van, me? Itt van mellettem ifjabb Domsic Mátyás, a focista, akit most megkérdezem, hogy mit vár a mérkőzéstől. Jó napot kívánok, üdvözlöm a Lecsó TV nézőt. Én úgy gondolom, hogy esélyese Barac a nyerésre, ha jól tudom, a második helyen állnak a ranglistán. Igen, 15 pontjuk van. A felsősnek van 16. Igen, de azt figyelembe kell vennünk, hogy Wittmann Géza a vezetőedzője a Bakony-Szentkelynek, és vele nagyon sokra viheti a csapat. Hát, de csak 8 pontjuk van, ez a baj. De hát ön szerint papírforma születik, hogy nyer a Rac? Bármi lehet, de én jobb csapatnak tartom a Rátótot. Rendben, köszönjük. És a csapatok bevonulnak a pályára. Nagyon elszánt fiatalok ezek. Az arcukon láttam, nagyon elvetemültek. Izgalmas kis mérkőzésnek lehetünk szemtanúi. Megvan a szokásos köszönés. És elkezdődött a mérkőzés. A Bakony-Szentkely csapata kezdte a mérkőzést. De most sajnos el kell kapcsolnunk. Hamarosan jelentkezünk. Ó, micsoda helyzet volt pedig. No. 11. percben járunk, és Bakony-Szentkelyt egy egyenlítési lehetőség adódott. Micsoda szabadrugás, de a kapus biztos kézzel fogta.
És Gyulánál van a labda, éppen szombázik egyet, de a szabálytalanság történt. Állj oda, Gyula! Ez a pálya túl egyenes a Bakony-Szent Károlyra. Ezért nem megy a játék, nincsenek ehhez hozzászokva. Láthatjuk, hogy Óvári Gyula mezén a számon tanulmányi átlagát tükrözi, ez pedig a 2-es. Egyből kellett volna. Így, lábról elmegy a labda. Ott a Maró! Ez egy gyönyörű bedobás volt Óvári Gyula részéről, és ismét nála a labda, szép passz. Igen, a labda még mindig a Rac birtokában van. Jó! Hát emeld már meg! De meg ne emeld meg! Igen, új helyzetben. Ott van a! Gyönyörű! Erről van szó, gyerekek! Gyönyörű szép gól. Micsoda gól volt, tanítani kéne. Újabb szabadrugást kapott a Rátóti együttes. Máté vehetnél egy kicsit komolyabban is a munkádat. Szóval most láthatjuk a lövést. Hát, elég gyenge próbáltatás volt. Gyula fejesével Gyula kopaszodik. a Racnál a labda, és a kapu felé törnek. Már olvasni egy tanulmányt, amiben a fejelnek mindig kiülik egy kis hajuk, aztán kopaszok aztán. Igen, és ez vashalt esetében ez különösen igaz. Ez így van. Nem megyünk enni valamit? Hát nem tudom, hát úgyse rúgnak semmi. Ezt most vesszük különben, vagy? Maximum a Rátótiek fognak rúgni valamit. A világalja se úgyse csinál se. Rúgja most így csak ott kurva jó, azt mondják fél perc, és ja, vesszük. Jó. Ez egy gyönyörű gól volt, olyan hirtelen történt, hogy észre se vettem így evés közben. Mi történt? Nem figyeltem éppen. Nem tudom, repült a labda, aztán hálót ért. A fél időhöz érkeztünk, a bíró lefújta a meccset, az állás 3-0 a Gyulafi Rátótesére. És megpróbáljuk elérni vagy Óvári Gyulát, a Gyulafi Rátótese játékosát, vagy pedig Bitman Gézát, a vezetőedző. Igen, ez egy nagyon impozáns 45 perc volt, én úgy gondolom. Igen. Én nem gondolom így. Egy autogramot szeretnék. Szevasz, minek köszönhetjük ezt a biztos vezetést? Hát a mi csapatunk sokkal egységesebb, és hát szerintem ezért ennek köszönhetjük a nagy fölényes vezetést. Ja, értem. Menjél vissza a csapathoz, majd még utána beszélünk, jó? Szevasz. Még a vezetőedzőjüket látom, hogy épp telefonált a kollégámmal. Máté, igen. Meséld el, mit mondott neked Hát azt mondta, hogy legyakta a gyerekeknek a fejét az öltözőbe. És hogy itt már nem érdekli, mert már 6-0-ra vezet az ellenfél, és itt már csak hobbiból fognak focizni. Igen, de ha jól tudom, én 5 gólról tudok, nem 6-ról. Hát nekem azt mondta, hogy hát ő biztos jobban tudja. tudja. Hát de ő kamból él. A Kék Delfinek egyik játékosa legyakta a Váralja játékosát, sárga lapja jár ezért a 17-es játékosnak. Mit csinál a haldokló focista? Nem tudom. Az utolsókat rúgja. Jó volt, Lencsó. Hát tudom. Te Gyula, ismered azt a viccet, hogy mit csinál a részeg focista? Mit mond? Hát Gyula, lőd már a Gézát. Hogy berúgtam. Lőd már a Gézát, bazd meg. Fogd a kis szeszit. Újabb szurkolók érkeztek a mérkőzésre. Mit tesz Máté? Mondom, ez a marketing hadjárat, ez sikerrel jár. Hát igen, több milliót fektettek bele. Lefújták ezt a csodálatos mérkőzést. Fölényes győzelemmel 10-0-ra nyert a Rátót csapat. Ja, igen, lefújták. A Váralja se, hát az igen. Szégyen. Köszönjük, hogy minket választottak. Reméljük, legközelebb is velünk tartanak. Viszontlátásra!
Remélem önöknek is tetszett a mai találkozó. Jövő héten találkozunk, viszontlátásra! Vidd neked Amerika, azt mondod, jó hely!